Traktorokkal, utánfutókon vonultak végig Rezes Banda kíséretében Nakon, a születi napon ünneplők. A hagyományos népviseletbe öltözött résztvevők több díszkaput érintve haladtak útvonalukon, majd visszatértek ünnepelni a művelődési ház udvarára. Pap Urbán Beáta, az integrált közösségi és szolgáltató tér vezetője elmondta, a falujáró ünnepség után babújással és pogácsával készültek a résztvevők számára. A múltban a nap fénypontja volt a szüreti bál, erre azonban évek óta nincs igény. Évről évre meg szoktuk szervezni ezt a szüreti felvonulást. Most idén körülbelül 40-50 fő beöltözőnk van. Idén a Dombovári Fúvós Egyesület jött hozzánk zenélni. Azt hiszem, hogy 5 vagy 6 megállónk van, így most pontosan nem tudom. Ott mindenhol leszállunk, táncolunk, ott már napokkal egyik-másik helyen készülnek a nénik, bácsik, mindenki, hogy minket fogadjon. A faluban hagyománynak számít, hogy a születi ünnepségen az utoljára összeházasodott pár férfi tagja a bíró, a nő pedig a bíróné. Ők a legszebb hintón vonulnak az ünneplő sereg élén. Ezt a megtiszteltetést idén nem vállalta az ifjú pár, így a 21 évvel ezelőtt szent köteléket kötött nagy család lépett a szerepbe. A falu apraja nagyja összegyűlik ilyenkor, a kicsik és az óvodások és a felnőttek közül is jó páran most már beöltöznek. Idénre sikerült egy egészen nagy számú és egyforma színű naki hagyományos öltözétket összegyűjtenünk és verbuválnunk. A csapat száma most idénre már több mint 50 fő. 6 kapu lesz a faluban, amit meglátogatunk egy felvonulás keretében, közben a háttérben is olható zene hallatszik. Ezek pedig már a regői születi napon készült felvételek. Idén már 23. alkalommal került megrendezésre Regőiben a születi felvonulás. A hagyományokat éltető eseményre a helyieken kívül a környékbeli településen élők is érdeklődést mutattak. A felvonulás szereplői között ott volt a bíró, bíróné, a jegyző, jegyzőné és a kisbíró, aki az elmúlt év történéseit adta közre, tudtuk meg a polgármestertől. 12 fogatunk érkezett és 15 lovasunk. Hál' Istennek a környékbeli lovasok nagyon támogatják ezt a rendezvényt, örülnek, hogy Regőiben a rovas hagyományok folytán ezt próbáljuk tartani, hogy itt kocsikon történik a születi felvonulás a környékben talán egyedüliként. A hagyományápoló rendezvény mögé örömmel állnak oda a helyiek, akik aktívan kiveszik a részüket abból, hogy a régi magyar szokások szerint történjen a kínálás ilyenkor, amihez a helyi családokon kívül mások is hozzájárulnak. Ugye ez az a rendezvényünk, ahol minden civil szervezetünk valahogyan közreműködik, segítőként, illetve a nénik, bácsik, akik esetleg süteménnyel, egyéb hozzájárulással, borokkal, egyebekkel hozzájárulnak, ők is segítik, hogy ez a rendezvény így összejöhessen. A szüret a különböző történelmi korokban mindig többet jelentett egyszerű munkánál. Ezt a hagyományt éltetik tovább a regőiek is.